tízezeré. Lehúznak egyszer téged is, ez soha nem látott mélybe, hideg lesz lent és vak sötét, s a semmi körbe-körbe. Hideg lesz, akkor jól tudom, acélkék célkék fénye pattog. Kásásan kéklik lent a mély, szomorú angyalarcok ringanak, lengenek, egyre, és hajuk az égbe kapkod. Mint aki már a félelem nem vehet erőt sohasem, a medence lenni és körben a hegyek foncsortükörben, forrón, majd újra hidegen, ömlik a vér át szívemen. Taszítva vonva mossák arcomat égispontják, a fény egy égirésen át fröcsköli pézsma illatát, micsoda felségvizeken száguldozol uram velem, már a mély a magasság, rapság, sem a szabadság nem mond már semmit nekem, Testem a szélben terelgetem, hogy a verdeső hullámok dobáljanak, mint forgácsot, nem kell a posztó, az olló, minden, ahogy van, úgy jó. Árva deszkaszán leveg velem, újjaim hagyják, elengedem. Beszóra szél és a homok, akár rég volt patkónyomot, Apró szemcséje elfődik bokád, majd térdet sköldökig. Mozdul a láb, kapkod a kéz, a szem riadtan körbenéz. Zölden viruló tájat láts az ég minden madarát, hogy csivitelnek az alatt, a fák fölött az ég alatt. Homok söpör orba szembe, a lábpejtig süllyed egyre, s alig mozdul már, alig éborul rád hajnalig, jó mélyen föld alatti párnán kies és vár már. Havon pusztán nádon és éren vízen élve, vízen és száraz kenyéren, lötyögő aszpikban térdigálva, mint forgalomban a benzinpára, adalékanyag az ételben, italban, napi félelmem, napi vigalmam, nem fegyver, csak fegyvernek látszó hajdani nyomokból előszivárgó, mint ki recsegő hidegégen próbarepül a téli éjen, s előtte jaj, még hány világ van, s mögötte jaj, már hány világ van. Zuzmarás bajusszal a zuzmara álma, lebegni, lenni a füvekben, fákban. Recsegű, ropogó mikrofonpróba, mikor villám csap egy bizonyos pontba. Lobbanó fény egy kiürült házban, úgy lenni csak a füvekben, fákban. Hajnalban fél négykó jönnek meg ezek, testemben nyárfa levél úgy remegek. Fejem alatt, testem alatt lucskos a párna, úgy állok szemben velük egy szál pizsamába szűkölnek, várnak, vicsorogva körbejárnak, riadnak, lengnek lelkemen az árnyak. Félelmek falkái, rossz felem, mardosó farkasai, reggelig, jaj, reggelig tartanak ki. Jönnek velem még körbesziszegnek, magukkal visznek, hogyha vihetnek, kintről az ablakhoz koccannak a jegek, milyen éj úristen és milyenek ezek. Félelmek hordái, mardosó fehér fogak, szigorú szemeik, kékesek, acélosak. Aztán majd végül egymagad, a József Attilás szélben, Alig hiszed, hogy nincs szavad, s a napod is lemenőben. Alig hiszed, hogy elfogyott, sönt már csak csonka hold van, Tapogatózó, felfogott, körötted tényleg űr van. Miért volt minden, kérdezed, miért sok furcsa fátum, Olyan volt végig életed, mint ékezett, alatt a dátum. S jöhet még néhány jó tanács, hogy magad után a zárat, Valami tovasuhogás, egy nap, egy év, egy század, s aztán csak hangnyi mint a szós indulsz a semmilyenbe, valami szívszaggattató zeng vég nélkül füledbe. Fetrengni fűben, fetrengni fában, fetrengni a füvek illatában, úgy lenni a füvekben, fákban, versekben és metaforákban, mint a lehelet vagy a lélek, sóhaj egy parány életének, füst, amit tüdőzve leszívnak, test, amit porrá bezúznak, olyannak lenni, mint az álom, járni át meg át a világon, hogy ne legyen csepp és ne szemcsemi, ne az egészet jelentse, kicsiben úgy lenni a mában, virágpor az éledő virágban, almának a sötét belső magja, éfű erdőben a régi fák hangja, asztalban, tárgyban az egykori dallam, eszmélve egy régi-régi dalban, süllyedve, szálva, akarva, akaratlan. Időmalma százra száz év, elszáradas kivirágzék, régi új mag elsenyved és kikel újnak. Ha nem unja, hogy nem unja, erejéből mire futja egyelőre, nosza rajta, csak előre. Rettenetes ez a játék, érleli a fű a sátét önmagába, alig lett s már holtra válva. Idő, malma, százra, száz kév, hogy csak ennyi, hogy egy szám légy, a virág, vissza szél el, vissza világ. Ördögi moraj hangra kél, társul a lenti hathoz, cibálják testet szerteszét, cibálják, mint a barmok, ha nem volt eddig, nincs remény, nem lenni egyre könnyebb, nem számít, hogy hány ezer ég, hány ezer év mögötted, hullám jön újból, mint a szél, hullámra újabb hullám, lassan lehunyod két szemed, lehunyod, mint a tudnád, innen már végképp nem lehet, innen már nincsen onnan, hova feljutni, egyszeré, egyszeré, és jól vagy ottan. Csattognak volt, nincs ablakok, nem lévő termek zúgnak, olyan akár egy filmbetét képkockája az úrnak, mikor, mint téli tájakat, a célos napocs holdat vetít eléd a képzelet, leghátó leghátul úgy dalolnak, olyan keserves éneket, mitől a szív, és az ész is, felégeti a termeket mögülled csak azért is. Suhogó aknába visz a lift, tízezer napra sélyre, innen hol virág és fák és a föld, a fű és a fenti ég is, Istenem, mondod, Istenem, miért hát, miért hát, miért is, és mindkit a világ kint hagyott se éjt, se nap, se reggel, nem jönnek föl a csillagok, és már te sem jöhetsz fel. Mint ki recsegő hideg éjjel, próba lepül a téli égen, lötyögő aspikban térden állva, mint forgalomban a benzinpára, havon, pusztán, nádon és éren, vízen élve, vízen és száraz kenyéren, kivel már végkép, békét kötöttünk, lebegni, járni, billegni közöttünk, lobbanó fény a jéghitek szobában, úgy lenni csak a füvekben, fákban. Egy park, egy ösvény, aztán egy csikorgó vaskapu, és sűrű borosta egy lassan halványuló álon. Látod a füst, látod a fény, látod a fák, látod, hogy én, látod, hogy együtt a fényel, látod, hogy a füstelés a fákkal, együtt a széllel, látod, hogy együtt a füvekkel, látod, hogy együtt a fákkal, látod, hogy te, látod, hogy én, együtt a széllel, a füstelés egyszerre a füvekkel, a fákkal, látod, hogy el, látod, hogy el.